Ő itt Yoonjia, egy 25 éves feltörekvő tiktoker és kezdő színésznő, akit több mint 300 000-en követtek. Őszinte volt, vicces és olyan közvetlen, mintha a legjobb barátnőd lenne. A képernyőn keresztül úgy tűnt, tökéletes életet él, és csak egy lépésre van a nagy áttöréstől. De aztán 2025. szeptember 11-én, egy tengerparti élőközvetítés után, Yoonjia nyomtalanul eltűnt. Ami ezután következett, az egy kétségbeesett keresés volt. A családja, a barátai és a rendőrség is versenyt futott az idővel, hogy megtalálják. De ekkor még senki sem sejtette, hogy a több ezer követő között rejtőzött valaki, aki nem csak a rajongója volt, hanem a gyilkosa is. Valaki, aki úgy érezte, a pénzével megvásárolta őt. Sziasztok! Noémi vagyok, üdvözöllek a csatornámon! Ma egy olyan ügyet hoztam el nektek, ami alig pár hónapja történt Dél-Koreában, és ami brutális emlékeztető arra, hogy az online imádat milyen könnyen fordulhat át halálos megszállottságba. Ez a történet nem csak egy gyilkosságról szól, hanem arról a láthatatlan csapdáról is, amelybe bárki belesétálhat, aki megosztja az életét az interneten. De nem is húzom tovább az időt. Vágjunk bele! Dél-Korea nem csak a drámák és a K-pop hazája, hanem ez az ország a digitális tartalomgyártás fellegvára is. Itt a streaming nem csak egy hobbi, hanem egy dollármilliókat mozgató hatalmas iparág. Gia is ebben a világban dolgozott. Nem elégedett meg csak influencerkedéssel. A nagy álma az volt, hogy színésznő legyen. A közösségi médiát, a TikTokot és a koreai piacvezető platformot, az Afrika TV-t ugródeszkának használta. A tartalmai divatvideók, vicces szketcsek, vlogok varázslatosak voltak, de a sikerének igazi titka a sebezhetősége volt. Megosztotta az életét, válaszolt a kérdésekre, nevetett a kommenteken, élő videóban reggelizett a követőkkel. Olyan volt, mintha tényleg ismernéd. Hogy el tudjátok képzelni, az Afrika TV pontosan olyan élő közvetítő oldal, mint nálunk a Twitch, a Kik vagy a TikTok Live, csak éppen koreai kiadásban. A platform arra az egyszerű, de zseniális gondolatra épül, hogy a mindennapi életed, a szenvedélyeid, a tehetséged mind megéri a közvetítést. Ami igazán különlegessé teszi, az a kétirányú kapcsolat. Itt nem passzív néző vagy, hanem beszélgető partner. Az alkotók, akiket Koreában BG-nek, azaz broadcast jockeynak hívnak, ott vannak veled valós időben. Cseveghetsz velük, vagy akár élőben kérhetsz tőlük egy dalt. De ez a rendszer nem csak a barátkozásról szól, hanem a pénzről is. A nézők virtuális ajándékokat, úgynevezett csillaglufikat küldenek, hogy kifejezzék a hálájukat. Ezek a lufik valódi készpénzre válthatók. Sok BJ konkrétan ebből él meg, méghozzá nem is rosszul. És pontosan itt kezdődnek a bajok, mert egy olyan világban, ahol a figyelmet pénzért árulják, a határok nagyon gyorsan megszűnnek létezni. A rendszer játéka alakítja az adakozást. Ranglisták vannak, szintek vannak. Aki a legtöbb pénzt fizeti, az lesz a csatorna kiemelt támogatója. A neve kiemelt helyen fog villogni. A streamer hangosan kimondja a nevét, és a chat ünnepli őt. Dél-Koreában ez a kultúra különösen erős. Itt a top adományozók gyakran nem egyszerű rajongók. Ők befektetőnek tekintik magukat. Úgy érzik, hogy a több ezer dollárért cserébe nem csak egy köszönöm jár, hanem a műsor szerkesztése, privát üzenetek, sőt találkozók. A virtuális pénzért cserébe valós hatalmat akarnak a másik ember felett. És pontosan ebbe a csapdába sétált bele Yoonjia is, mert az ő csatornáján is megjelent valaki, aki az adományozói ranglétre élére tört. Gia a TikTokon is hatalmas követőtábort épített. Itt is működik a pénzért vásárolt figyelem, a rózsák, a galaxisok, a drága effektek mind-mind azt szolgálják, hogy az ajándékot küldő követő egy pillanatra kiemelkedjen a tömegből. És Gia csatornáján hamarosan feltűnt egy új név, aki nem elégedett meg azzal, hogy csak egy legyen a sok közül, uralni akarta a képernyőt. A felhasználó neve Black Cat, azaz fekete macska. Nem csak nézte az adásokat, vallásos áhítattal követte őket. A profilja a 46-os szinten állt a ranglistán, ami azt jelenti, hogy élete során közel 25 millió forintnak megfelelő összeget költött adományokra. A TikTokon és az Afrika TV-n is ő lett a top adományozó. Mindenki ismerte a nevét. A többi néző irigyelte, a BJ-k alig várták, hogy megjelenjen.
De Black Cat nem elégedett meg azzal, hogy csak pénzt adjon. Gia sikere mögött ugyanis komoly munka és stratégia állt, és Black Cat pontosan ezt használta ki. 2025 év elején felvette a kapcsolatot a lánnyal, de nem rajongóként, hanem szakértőként. Tanácsokat adott, elemezte a statisztikákat. Azt állította magáról, hogy Mr. Choi-nak hívják, és egy sikeres IT vállalkozó, aki profi a kódolásban és a közösségi média algoritmusainak ismeretében. Elhitette Giával, hogy ő az a mentor, akire szüksége van. Azt ígérte, hogy technikai tudásával és az üzleti kapcsolataival garantált lesz a siker. Üzleti lehetőségeket, szponzorációkat és színészi karriert ígért. Gia elhitte. És miért ne hitte volna el? A férfi intelligensnek tűnt, gazdagnak, és ami a legfontosabb, hogy segíteni akart. De tudjátok, van az a régi magyar mondás, ami tökéletesen illik ide. Messziről jött ember azt mond, amit akar, és Mr. Choi pontosan ilyen ember volt. 2025 tavaszának végére a virtuális mentorálás szintet lépett. Gia és Mr. Choi találkoztak a való életben is. A férfi megjelenése meggyőző volt. Az IT guru szerepét tökéletesen játszotta. Azt ígérte Giának, hogy legyen az ügynökségének az első számú sztárja, és ő majd menedzseli a karrierjét. De mit is jelent ez pontosan? Az influencer világban a menedzser feladata, hogy tanácsokat adjon, szponzori együttműködéseket intézzen, és levegye a terhet az alkotó válláról, cserébe pedig részesedést kér a bevételből. Az iparági standard általában 20%. Ez azt jelenti, ha Gia mondjuk 1 millió forintnak megfelelő összeget keresett egy hónapban, a videóival és a live-okkal, abból 200 000 forint automatikusan Mr. Choi zsebében landolt. Gia, akit a színészi ambíciók hajtottak, rögtön igent mondott. Bár szerződést valószínűleg sosem írtak alá, a szóbeli megállapodás megszületett. Gia bízott benne. Úgy érezte, ez egy fair üzlet. Ő alkot, a menedzser pedig intézi az üzleti részt. De amint elkezdtek együtt dolgozni, a kedves és nagyvonalú támogató állarca elkezdett repedezni. Choi ugyanis nem elégedett meg a 20%-kal, neki a teljes kontroll kellett. Átvette az irányítást a lány időbeosztása felett. Kötelezte, hogy napi 6 órát streameljen szünet nélkül. Megmondta, mikor mosolyogjon, milyen ruhát vegyen fel, kinek válaszoljon a chaten. Kritizálta az énektudását, mindent, amit mondott vagy csinált. Ha a nézettség és ezzel együtt a bevétel kicsit is esett, a férfi dűruhamot kapott. De a legfélelmetesebb nem a munka volt, hanem a totális megfigyelés. A férfi a biztonságra hivatkozva egy nyomkövető alkalmazást tetett fel a lány telefonjára. Innentől kezdve Gia élete pokollá vált. Ha elment kávézni egy barátnőjével, a telefonja folyamatosan rezgett. Hol vagy? Kivel beszélsz? Miért kapcsoltad ki a hely meghatározást? Miért nem veszed fel? Ez már nem üzlet volt, hanem szintiszta zaklatás, amit szakmai gondoskodásnak álcáztak. Gia úgy érezte, hogy megfullad. A barátainak gyakran panaszkodott arról, hogy a férfi átlépi a határokat, hogy fél tőle. De volt valami, amit Gia nem tudott, és ami Mr. Choi-t nem csak irányításmániássá, hanem veszélyessé is tette. Mert Mr. Choi nem az volt, akinek mondta magát, és az ideje vészesen fogyott. A sikeres IT vállalkozó sztoria ugyanis egy hatalmas lufi volt. A valóságban Mr. Choi egy olyan 50-es férfi volt, aki teljesen le volt égve. Nem volt cége, nem volt vagyona. A drága ajándékokat és a 46-os szintet, a fényűző életmódot, az apjától lopott pénzből és uzsorahitelekből finanszírozta. Több $100,000 adósságot halmozott fel, csak azért, hogy fenntartsa a látszatot. Gia 2025 nyarától folyamatosan húzta-halasztotta a különvállás Mr. Choi-tól. A fordulópont szeptemberben történt. Ekkor telt be végleg Giánál a pohár. Gia úgy döntött, hogy kiszáll. Szeptember 10-én üzenetet küldött a férfinak. Nem dolgozom veled tovább, hagyj békén. Egy normális kapcsolatban itt lenne vége a történetnek, de Choi számára ez maga volt a végítélet. Ha elveszíti Giát, elveszíti az egyetlen esélyt a túlélésre. Ezért azonnal a lány lakásához rohant. A biztonsági kamerák rögzítették, ahogy a folyosón térdre borul előtte. Szó szerint könyörgött neki, hogy ne hagyja el. De Gia döntése végleges volt. Nem akart többé a bábja lenni.
Ez volt az a nap, amikor Choi kártyavára végleg összeomlott. Ezen a napon árverezték volna el a lakását. Kilakoltatás várt rá. Egy nincstelen csaló volt, és kétségbe esett. Gia volt az utolsó reménysugara, vagyis inkább az utolsó pénzcsapja. Szeptember 11-én Gia elutazott a Szöul melletti Yongjong szigetre. Ez egy népszerű kirándulóhely, híres a gyönyörű tengerpartjáról. A terve egyszerű volt. Egy úgynevezett kültéri élőt csinál a rajongóinak. Amikor egy narcisztikus ember elveszíti az irányítást, akkor válik a legveszélyesebbé. Choi nem fogadta el a visszautasítást. Autóba ült, és a lány után indult. A közvetítés alatt Gia vidám volt, sétált a parton, beszélgetett a nézőkkel, nevetgélt. Semmi jele nem volt a közelgő veszélynek. Délután 3 órakor a szokásos módon elköszönt. Megköszönte az ajándékokat, integetett és kikapcsolta a kamerát. A nézői nem tudták, hogy ez volt az utolsó alkalom, hogy élve látták. A férfi a stream alapján követte le a lány pontos tartózkodási helyét, és már a parkolóban várt rá. A térfigyelő kamerák rögzítették a találkozást. Gia nem ért oda az autójához, mert Choi a parkolóban elállta az útját. Rövid szóváltás történt közöttük. Aztán a helyzet pillanatok alatt elfajult. A felvételeken látszik, ahogy Choi megragadja a lányt, és erővel a saját autójába kényszeríti. Gia próbált ellenkezni, de esélye sem volt. A férfi azonnal elhajtott vele. És ami ezután történt, az a legborzalmasabb. A boncolási jegyzőkönyv csak később tárta fel, hogy Gia nem a hosszú út során halt meg. A szakértők szerint az utolsó élő bejelentkezése után alig 30 perccel már halott volt. Choi brutálisan összeverte, majd megfojtotta őt az autóban, szinte azonnal az elrablása után. Amikor Choi délfelé Muju megyébe indult, Gia már nem élt. Több mint 3 órát utazott a halott lánnyal a hátsó ülésén. Mr. Choi viselkedése a gyilkosság után egyáltalán nem a megbánásról árulkodott, hidegvérű és számító volt. A távoli Muju megye felé vette az irányt, hogy megszabaduljon a testtől, de nem sietett. A rendőrségi adatok szerint útközben 8-szor is megállt, többek között hazament, hogy egy nagy bőröndöt is magával vigyen az útra. Ezután városokban, pihenőkben várakozott, irányt váltott. Ezzel akarta összezavarni a nyomozókat és a GPS adatokat. Azt hitte, túljár mindenki eszén. Eközben Szöulban a család már pánikban volt. Gia apja hiába várta a választ, a világ legszebb nyuszia nem jelentkezett. Mivel Gia sosem tűnt el szó nélkül, a család még aznap este bement a rendőrségre és bejelentették az eltűnését. A szöuli nyomozók a CCTV felvételeket elemezték és beazonosították a fehér autót, és azzal együtt a tulajdonosát, Mr. Choit is. Ezután a GPS adatokat felhasználva Muju megyébe hajtottak, hogy megkeressék a férfit. Mr. Choi másnap hajnalban ér Muju megyébe, ahol Gia holttestét egy bőröntbe gyömöszölve egy elhagyatott helyen kézzel egy árokban eltemeti. Eközben a rendőrök a GPS adatok alapján már Choi nyomában voltak, és amikor odaértek, nem kellett keresniük egy gyilkost, ugyanis szó szerint szembe találták magukat vele. Choi miután egy sekély sírhalomba temette Gia holttestét, menekülni próbált, de a sötét, ismeretlen hegyi úton elszámította magát. Az autója elakadt a sárban és belecsúszott az árokba. Amikor a rendőrök megérkeztek, a férfi éppen kétségbeesetten próbálta kiszabadítani a kocsit. Gia holttestét a 4. napon találták meg. 12 órával a holttest megtalálása után Mr. Choi már a rács mögött volt. Choi letartóztatásakor eleinte mindent tagadott, csak amikor megtalálták a holttestet, ismerte be lassan a tettét. A letartóztatás után derült ki, hogy Choi nem volt ismeretlen a rendőrség előtt. Már korábban is volt ügye. Egy másik általa menedzselt influencert bezárt a lakásába és bántalmazott. A lány feljelentette, és el is indult az eljárás ellene, de amíg nem volt jogerős ítélet, a férfi szabadon járhatott, kelhetett. Így szemelte ki magának Giát is. Ez sokkolta az embereket Dél-Koreában. Hogy történhetett meg, hogy egy ilyen veszélyes ember szabadon sétálhatott és újra lecsaphatott? Most sokan azt akarják, hogy változzanak a törvények. Szigorúbb büntetéseket szeretnének, hogy aki egyszer már bántott valakit, az ne kaphasson még egy esélyt.
De nem csak erről van szó. Gia halála ráirányította a figyelmet arra is, hogy mennyire kiszolgáltatottak a tartalomgyártók. Sokan most arról beszélnek, hogy meg kell akadályozni a leggazdagabb adományozókat abban, hogy visszaéljenek a hatalmukkal. Hogy a pénzük miatt ne érezhessék úgy, mindent megtehetnek a fiatal lányokkal. Szakértők szerint Choi tipikus ragadozóként viselkedett. Nem véletlenszerűen választott, hanem kifejezetten a sebezhető, álmodozó lányokat kereste, akiket könnyű volt manipulálni. A módszer ördögien egyszerű volt, hiszen a kezdeti kedvességet és megvesztegetést lassan, szinte észrevétlenül váltotta fel a kőkemény zsarolás. Amikor Gia ellenállt volna, Choi a bűntudatára játszott. Ha most feladod minden eddigi munkát kárba vész mondattal, ami végzetes csapdának bizonyult egy ilyen lelkiismeretes lánynál. A rendőrök munkája viszont elismerésre méltó. Nem húzták az időt, azonnal léptek. Óriási respekt a koreai rendőrségnek. Az ügyészség most példát akar statuálni, mivel Choi visszaeső bűnöző, életfogytiglani büntetést kértek rá. Sajnos az ítéletre még várni kell, de reméljük az igazság győz. Yoonjia mindössze 25 éves volt. Tele tervekkel és álmokkal. Színésznő akart lenni, alkotni akart. Sajnos rossz emberben bízott meg. Köszönöm, hogy velem tartottatok. Ha tetszett a videó, akkor nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk jövő héten, vigyázzatok magatokra, sziasztok!